felszabadító nyilatkozat. Megfogadom, hogy elfogadom. Elfogadom képességeim, ami önbizalmam készíti majd tetre fel, elfogadom a tudásom is, így tettek közben a magabiztosságom átölel. Elfogadom hát tényként a jelent, a múlt majd tanulságként rám figyel, a jövő lehetősége pedig önmagának kiszemel. Elfogadom hát a testem is, így a lelkem békés otthonára lel, elfogadom az arcom is, mert nap mint nap mosolyogva ünnepel. Sziasztok! Megérkeztünk a Lutoni reptérre egy nagyon kedves párral, Tamással és Zsuzsival, és végig pozitív gondolkodásmódról, spiritualitásról beszélgettünk, és fölmerült az elfogadásnak a nehézsége, hogy nagyon sok ember nehezen tudja elfogadni saját tulajdonságait, a testét, a saját szokásait, és így tovább. Én 2008-ban végeztem el egy 2 éves metafizikai kurzust, ahol szintén ott a tanfolyam során felmerült az elfogadás nehézsége, ugyanis egy hölgy nemhogy nem tudta elfogadni saját magát, hanem kifejezetten utálta saját magát, és adott egy ihletet arra, hogy hogyan lehetne kondicionálnunk önmagunk elfogadását, vagyis tulajdonképpen nem önmagunk elfogadását, hanem önmagunk elfogadását a saját tulajdonságainkra, szokásainkra, jellemünkre nézve. És ezt most felolvasom, amit ebből az ihletésből írtam. A címe önfelszabadító nyilatkozat. Megfogadom, hogy elfogadom. Elfogadom érzéseim, jelzőfényük jó felé terel. Elfogadom érzelmeim, mert energiájuk feltüzel. Elfogadom gondolataim, és engedem őket egyre fel. Elfogadom az álmaim is, hisz kivetítve azokat célként érem el. Elfogadom hát a céljaim, ha fókuszálok, az jön el. Elfogadom szándékaim, hisz módosíthatóak tett közel. Elfogadom a tetteim is, ha értékelem azokat, felemel. Elfogadom a szavaim, megszülve őket, bölcsességem felel. Elfogadom tulajdonságaim, mert az egyéniségemre ez ügyel. Elfogadom szokásaim, változtatok rajtuk, ha kell. Elfogadom a jellemem is, mert így szebb napra ébredek fel. Elfogadom kétségeim, a megértés fénye majd egység felé cipel. Elfogadom félelmeim, miáltal a bátorságom lábra kell. Elfogadom gyengeségeim, mert a lelki erőm úgyis erőssé tüzel. Elfogadom a békémet is, hisz küzdelemre ez vért tesz fel. Elfogadom erényeim, a tisztelet jő és süvegel. Elfogadom a hibáim is, miáltal a rossz tettem is jóvá érlel. Elfogadom képességeim, ami önbizalmam készíti majd tetre fel. Elfogadom a tudásom is, így tettek közben a magabiztosságom átölel. Elfogadom vereségeim, lehet a nép győztesként ünnepel. Elfogadom a sikereim, mert átélésük nyertessé emel. Elfogadom hát tényként a jelent, a múlt majd tanulságként rám figyel, a jövő lehetősége pedig önmagának kiszemel. Elfogadom hát a testem is, így a lelkem békés otthonára lel. Elfogadom az arcom is, mert nap mint nap mosolyogva ünnepel. Elfogadom végre önmagam, így a szeretet bennem lángra kell. Elfogadom a sorsom is, miáltal majd jóra lel. Elfogadom e dolgokról új hitemet, hisz az égiekért ez felel. Fogadd el-e pár sort te is? Persze csak, ha kell. Gyönyörű volt. Köszönjük a figyelmet.
Sziasztok! Remélem tetszett a videó. Hogyha igen, akkor kérlek lájkoljátok. Ha úgy gondoljátok, hogy mások számára is hasznosak ezek az információk, akkor osszátok meg. Hogyha van valamilyen jellegű észrevételetek, akkor kérlek, nyugodtan kommenteljetek. Írjátok meg azt, ahogy ti gondoljátok, ahogy ti látjátok a dolgokat. De a legfontosabb, amit ne felejts. Hogyha szeretnéd látni a többi részt is, akkor iratkozz fel. Köszönöm szépen!